Sziasztok! Na, sziasztok mindenkinek! Sziasztok, látom, gyűlünk. Hát ez egy ilyen egyszerű kis élő bejelentkezést gondoltam mára. Nem is hirdettem meg. Ilyen kis meglepi bejelentkezés. Csak közben bekapcsoltam a gépet, és be akartam állítani, hogy csak azok tudjanak hozzászólni, akik feliratkozva vannak, de nem tudom beállítani, ez az igazság, úgyhogy néznem kell majd, hogy ki az, aki esetleg csúnyát ír, mert az azonnal tiltást kap. Látom, úristen, 48-an vagyunk, amúgy így ver a szívem, úgy izgulok. Pedig sokat szoktam élőzni ugye a csatornatagoknak, de ma arra gondoltam, illetve a csatornatagoknak köszönhetően meg lett szavazva, hogy most legyen egy olyan élő, amit mindenki lát nyilvánosan, és a csatornatagok úgy döntöttek, hogy legyen nekik is külön egy élő a héten, meg ide is csináljak egyet, és azért is gondoltam ezt jó ötletnek, mert nincsen most videóm. Vannak készülőben videók, de egyik sincs kész, és nem szerettem volna senkit szilu videó nélkül hagyni még egy pár napig, úgyhogy bejelentkeztem, ennyi az oka a bejelentkezésemnek, semmi extra, nem készülök sminkeléssel, nem fogok főzni, csak jöttem beszélgetni, úgyhogy ha van kérdésetek, írjatok nyugodtan, nagyjából egy ilyen 45 percre gondoltam. Tudom, hogy az időpont nem jó, sőt, nagyon rossz időpont, de amint a YouTube leellenőrzi a videómat, fel fog kerülni, és visszanézhető lesz. Nem tudom, emlékeztek-e, még decemberben, na elmegy a hangom, volt egy élő bejelentkezésem még karácsony után, és mondtam nektek, hogy ebben az évben lesznek még ilyen kis élő bejelentkezések. Direkt nem akartam kiírni, hogy mikor lesz, hanem így meglepinek gondoltam. Úgyhogy itt is vagyok, és üdvözlök mindenkit itt a csatornámon. Nem tudom, írjatok nálatok milyen idő van, mit fogtok ma ebédelni, mindenre kíváncsi vagyok. Ha nektek is van bármilyen kérdés, írjátok meg nyugodtan. És akkor most vissza is olvasok. És igen, most itt vagyok a konyhában, mert sajnos a hálóba mindig elmegy a wifi. Ugye a csatornatagoknak legtöbbször onnan szoktam live-ozni, elmegy, megakad az egész, újra kell kezdeni. A nappaliban meg nagyon-nagyon nagy fény van, nagyon süt a nap, engem az meg zavar, hogyha a szemembe jön, úgyhogy most így végigállom ezt a live-ot, de nem gond. És akkor most ide megyek, a gépen fogom nézni a kommenteket, mert sajnos itt nem mindent látok a telefonon, van, amit vissza is tart, meg nem látom úgy, úgyhogy örülök, hogy sokan vagyunk, úristen, 180, hát nagyon izgulok, jó reggelt, sziasztok, szia Jedikó, Cruise Summer is itt van velünk, azért névről, még hogyha nem is mindenki, de azért tudom, hogy kik azok, akik mindig itt szoktak lenni. Netti is itt van, csinos ez a farmer kabát, hol vetted? Képzeljétek el, ezt még a Lidlbe vettem, szerintem 16-ba? Hát ez egy 10 éves farmer kabát, úgyhogy nem mostani, és egy picit olyan kopottnak tűnik, mert amúgy az is. Ez egy világos kék lenne, de már annyiszor volt hordva, meg mosva, hogy ilyen fehéres kék. Most gondoltam, hogy nem akarok már itt így úgy kiállni, hogy így most csak így nincs rajtam semmi, így a pólón, úgyhogy magamra vettem, de amúgy nem szoktam itthon farmer kabátban lenni, ezt csak miattatok. Végre egy live-ba én is bent tudok lenni, na, nagyon örülök neki. Sziasztok! Most nem fogok mindenkinek egyesével visszaköszönni, mert nagyon-nagyon sokan vagytok. Piros Kaposztos írja, hogy ez az első élő közvetítés, amin részt veszek. Köszönöm. Ó, nagyon szívesen. Ha csak ennyi kell a boldogsághoz, hogy engem meglátok, hát akkor én állok elébe. Szép napot, sziasztok! Van-e bármi programunk hétvégére? Igen, van programunk. Megyünk most shoppingolni. Ez lesz a nagy program. Tudom, hogy ilyen uncsinak hangzik, meg ilyen, milyen program ez, de mi nagyon ritkán járunk el így ilyen plázákba, meg ilyen vásárlós programra, úgyhogy a hétvégén az lesz a program, hogy egy kicsit körbenézünk olyan boltokba, ahol még nem voltunk. Például megyünk a Teddybe. Vivikének megígértem, és nagyon-nagyon szeretne már bemenni egy Teddybe, és egyébként meg én sem voltam még Teddybe, úgyhogy megyünk a Teddybe, meg egy pár ilyen ruhásboltba fogunk benézni, ilyen semmi extra, ilyen New Yorker, H&M, mi van még ott, C&A, Taco, megyünk a Deichmann cipőt venni, és igazából ennyit, talán még esetleg a Hádába bekukkantunk, meg a Színszékbe, szóval egy ilyen egész napos shopping túra lesz, és valószínű lesz majd tartalom belőle, amennyit tudok videózni majd az üzletbe.
illetve nyilván, ha már megyünk, akkor valamit csak veszünk, és akkor azt is megmutatom majd nektek, úgyhogy igen, shoppingolás lesz az egyik nap, a másik nap pedig a klasszikus, szokásos főzés és tanulás. Úgyhogy ez a programunk. De jó, meglepi. Képzeld, Sziru, én nem tudok csatorna tagságot venni, próbáltam tabletről, laptopról, telóról, sehogy nem enged, annyira kár. Szia Mercedes, látom, hogy ezt te írod. Ugye fenn vagyunk egymásnak a Facebookon, úgyhogy majd oda átküldöm neked a linket, ahol lehet csatlakozni, mert amúgy én se tudtam eleinte, hogy hol lehet, meg mások is kértek segítséget másoktól, de lehet egyébként. Mondjuk azt nem tudom, hogy azt tudom, hogy volt, aki nem tudom, Angliából vagy honnan akart és nem tudott, de nem tudom miért nem engedi, pedig nem egy ilyen bonyolult dolog, tényleg csak egy linket kell megosztani. Mi ez? Fitness? Na, ne zavarjon engem a fitness most. Angliából nézlek, itt hideg és szeles idő van. Igen. Én úton vagyok a párommal kamionnal, a bécsi reptérről tartunk hazafelé, csoda szépen süt a nap. Ó, de jó nektek! Most ért véget az utazásotok? Hol voltatok, ha meg lehet kérdezni, nagyon érdekel. Úgyhogy kellemes utat kívánok nektek hazafele. Szia, Szilu, mi kint sütünk szalonnát kisfiammal. Te aranyosak! Mit ebédelek ma? Én nekem a mai ebéd már itt el van készítve. Mutatom, már most a live előtt egy egyszerű kis főzést csináltam. Ez egy ilyen kis borsós petrezselymes rizs, vagyis rizibizi, mert én már 1000 éve nevettem, és pont mondom páromnak, unom már a tésztát, unom már a rizst, unom a krumplit. Ugye a rizsben nem nagyon lehet semmilyen extra dolgot itthon belerakni, mert a gyerekek nem szeretik benne a zöldséget, úgyhogy erre gondoltam, hogy akkor ma rizibizit eszek, illetve hát tegnap voltam a Lidlbe, és kigyűlt egy ajándék rántott sajt, és akkor azt fogom ma megcsinálni hozzá. Lehetett választani natúrsajtot, vagy ezt a petrezselymes fokhagymásat, és akkor abból 2 sajtot fogok megsütni az airfryerbe, úgyhogy rántott sajt lesz, rizibizivel és sok-sok majonézzel. Úgyhogy ez lesz ma az ebédem. Tök jó, amúgy a szalonnasütés nekünk 1000 éve nem volt már, de nagyon-nagyon szeretem. Itt van anyukám is, szia Ancika! Szilu mama is itt van, itt az egész család, mert mondtam húgomnak, hogy ő is jöjjön fel, úgyhogy elvileg még ő is itt lesz, de lehet, hogy elfeledkezett róla, hogy szokott. Sziasztok! Németországban most szuper idő van, mára is 16 fokot mutat, most melegszik az idő, annyira vártam már ezt az időjárást, ne is mondd, én is. Itt ugyan nincs 16 fok, reggel -2 volt, kaparni kellett a kocsit, tehát a reggelek még hűvösek, de viszont már süt a nap, tehát még ha nincs is az a meleg, süt a nap, még kell a téli kabát, még kell a sál, én amúgy is fázós vagyok, de legalább már napfényt látok. Úgyhogy elvileg valamelyik nap hallottam a rádióban, hogy a gólyák már elindultak vissza, úgyhogy most már hamarosan tényleg itt a tavasz, bár azért volt már olyan, nekünk van lefotózva 2 vagy 3 éve májusban, hatalmas hó volt az udvaron, úgyhogy igen, szokott olyan lenni, ilyen kis mókás húsvét is, hogy esik a hó, meg még mindig rossz idő van. Nekem engedi Angliából a tagságot. Azért mondom, hogy valakinek engedi, valakinek nem. Sziasztok, futás közben hallgatlak titeket. Szia Roxana, jó futást kívánok. Szia Szilu, végre jön a jó idő, hétvégére szalonnasütést tervezünk, mai ebéd nokedli csirkepöri. Az nagyon fincsi, jó étvágyat kívánok hozzá előre is. Annyira szeretem nézni a videóid, olyan pozitív, kedves kisugárzásod van. Köszönöm szépen, aranyos vagy. Igazából a videókkal azt is szeretném közvetíteni, vagyis inkább azt akarom mondani, hogy ha valaki hazajön egy fáradt nap után, akkor nem akar egy olyan videót nézni, ahol panaszkodás van, meg ahol negatív dolgok vannak, és nyilván nekem is vannak olyan napok, amikor nincs kedvem videózni, vagy valami bánt engem, de azt megpróbálom nem a videókra kivetíteni. Úgyhogy igyekszem pozitív tartalmakat és vicces tartalmakat hozni nektek. Anya, köszönöm mindenkinek. Szia, mi a véleményed a mostani közéletről itthon? Hát azért én benne vagyok ebbe, tehát az elmúlt nem is tudom hány évben, 4 évben, ha nem is minden híradót, de követem, viszont csak egy adót követünk, hát az természetesen az RTL Klub,
Úgyhogy nagyjából képbe vagyok, mert amúgy pont akkor szoktam itt tevékenykedni, mikor a híradóban vacsorát készítek, és ugye itt a tévé, és úgy félfüllel hallgatom, hogy miről van szó, vagy mi a téma. Úgyhogy képben vagyok. Nyilatkozni nem szeretnék ezzel kapcsolatban. Tudjátok, az a baj, hogy annyifélék vagyunk, és mindenki más gondol, és ezeket nem akarom bevinni a tartalmaimba, de hát nyilván tudjátok, hogy mi az, ami mellett állok, és én csak annyit mondok, nagyon várom az áprilist, úgyhogy reméljük, hogy változás lesz mindenképpen. Tojásos nokedli lesz ma, hát az is nagyon finom. Kamionnal vagyunk, árut hoztunk csak, na olvasni sem tudok, sosem repültünk még sajnos, szerettem volna, jaj, értem, igen, nem baj, egyszer majd úgy is eljön a repülés ideje, én is 2014-ben repültem először, pedig lett volna ugye lehetőségem úgymond lánykoromban otthon a szüleimmel menni, csak akkor más érdekelt, úgyhogy én is 28 évesen repültem először, be voltam fosva szó szerint, és annyira jó érzés repülni, úgyhogy nagyon-nagyon jó. Én egy kis jutúrós strapacskát fogok csinálni ebédre, pirított hagymával, az nagyon-nagyon finom. Igaz, hogy én csak egyszer csináltam egy jutúrós strapacskát, volt is róla tartalom, de szerintem amiben jutúró van, az rossz nem lehet. Na, beindult a kávéfőző, ezt megvárom, és aztán mindjárt beszélek, mert hangos lesz. Hát az ilyen élőadásban az ilyen zajokat nem nagyon lehet kiküszöbölni. 185-en vagyunk, hát úristen, elképesztő, nagyon-nagyon örülök neki. És most iszok egy kortyot, már bekevertem ide magamnak a koktélt, nem bor, ez a kollagén koktél, mielőtt megkapom, meg nem szőr, úgyhogy ezt szoktam minden nap fogyasztani. Mert a sok beszéd mellé muszáj innom valamit, meg kiszárad a szám. Eszembe jutott a tegnapi témához kapcsolódva, hogyha már fel lehet jelenteni az aklatókat, fenyegetőzőket, van egy youtuber, akit ugyanígy fenyegetett egy nézője, fel is jelentette. Igen, volt egyszer egy ilyen e-mailes, most nem a tegnapira megyek vissza, mert ugye itt a tagoknak már meséltem, hogy volt egy ilyen csúnya komment, ami persze előfordul, de ez egy kicsit átlépte a határt, ez a mondjuk úgy, hogy hölgyemény, mert valószínűleg nem egy férfiről van szó. Viszont nekem annak idején pár hónapja volt egy, amit lehet, hogy el is meséltem nektek, és ő lekopott, ő e-mailekben írosgatott nagyon beteg dolgokat, és akkor úgy voltam vele, hogy én fel is fogom őt jelenteni, mert meg leírta a címét is, meg a nevét is, és rákerestem a Facebookon, és na hát azt inkább hagyjuk, de nem írosgatott már utána többet, úgyhogy pedig az volt az utolsó csepp a pohárba. Be is jelentette ezt a videójában, megijedt a srác, mert egy tini srác volt, és elnézést kért, azt írta csak viccet, szóval végső esetben ez is egy jó megoldás olyanok ellen, akik túlzásba viszik a dolgokat. Igen, tudom ki az a lány, az a fekete hajú, nem jut eszembe a neve, ilyen göndörhajú lány. Azt láttam én is, azt a videót, igen. És pont mondta, hogy állapotos volt, meg szülés előtt volt, és hogy pont nem jött jól neki ez a dolog, de hát nyilván ez a dolog sose jön jól senkinek. Itt 19 volt tegnap, és a mai is jó. Fini lesz az ebéd. Itt van Zita is, fentébb beköszönt, hogy hello. Igen, nem láttalak, Zita. Ő ugye a hugom. Úgyhogy, jó igen, jött vagy, jól van, már látom is. Szia! És akkor most ellopoztam Na, Ancika írják, hogy hiányoznak a videóid. Igen, 9 éve nem nézek híradót, csak a negatív dolgokat mutatják. Igen, amúgy én is szerintem, mióta van itt tévé? Nem is tudom, hogy 4 éve. Azelőtt soha nem néztünk semmilyen híradót, meg semmit, de mostanában nézzük, mert én ezekkel pont, hogy nagyon szeretek képbe lenni, még ha negatív is, tudni akarom, hogy mi van itt körülöttünk. 2024-ben repültünk először 3 éves kisfiúval, izgultam, de minden rendben ment, idén is tervezünk megint repülni. Igen, mi is mikor először repültünk, akkor Marci 2 éves volt, akkor mentünk Németországba, és mi is jobban izgultunk, hogy úristen, hogy lesz, meg mint lesz, de úgy ment, mint a karikacsapás, úgyhogy nagyon szuper volt. Én gyros csinálok estére, ha már téged nézlek, tudom, ti is imádjátok. Igen, hát Marcinak a kedvence, nálunk itt már be van gyúrva estére egy pizza,
mert tegnap elfelejtettem, mert tudjátok, én úgy szoktam, hogy 3 nappal előtte megcsinálom és berakom a hűtőbe, de elfelejtettem. Kiment az agyamból, úgyhogy ezt most reggel begyúrtam, és ezt én kinn is hagyom, mert este olyan 5-6 körül fogom majd sütni, úgyhogy ez egy ilyen kis szobahőn keresztett, ilyen gyors tészta lesz, ilyen párólás érdelésű, a piros sütőben fogom majd sütni, úgyhogy nem tudom milyen lesz, reméljük ehető lesz. Úgyhogy igen, de volt girosz is már a héten, hát az egy héten legalább 2-szer csinálunk giroszt, vagy hogyha nem is csinálunk, akkor 2-szer eszünk, hogy így mondjam. Igen, Mosómaci mindig aranyosakat ír. Igen, visszanézhető lesz, úgyhogy szia Niki, úgyhogy akinek dolga van, az nyugodtan menjen, és majd visszanézi. Sziasztok, szia kedves mindenki! Úgyhogy nagyon-nagyon örülök, hogy ennyien vagyunk. Én nem készültem egyébként semmivel, de hoztam a füzetemet, mert biztos kíváncsiak vagytok. Szia kedves mindenki, szia Mónika, szia Laci! Biztos kíváncsiak vagytok, hogy milyen videók várhatók. Teljesen zavarba jöttem. Na, szóval, hát ez a február ez már nagyon rövid, mert ugye 28 napos, le nem erüljön az állvány, mert már elkezdett sárgulni. Na hát ez nem igaz. És ugye nincsen most kész videó, de képzeljétek el, azért nincs kész, mert hogy sok dolgot videóztam, és ilyenkor egy kicsit csendesül a csatorna, mert hogy vágok, meg ilyenek. Amikor eltűnök, az nem azt jelenti, hogy nem csinálok semmi videót, hanem pont azt jelenti, hogy valami nagy videót csinálok. És így lesz ez most is. 3 napos vlogot csináltam, és még ma is akartam vlogolni, de a 2 már nem megy egyszerre, hogy live-ozok, meg vlogolok, mert nagyon rossz az akkumulátorja a telefonomnak, és folyamatosan töltenem kell így is. Tehát most live előtt is végig töltőm volt, hogy bírja, 98%-on vettem le, most lement 10%-ot, mióta itt beszélek, szóval igen. Egy vlogot fogtok majd látni, amit tegnap úgy döntöttem, hogy lezárok, viszont tudjátok, a csatornatagok ők előbb látnak mindent, kivétel a kajavásárlós videó, illetve az olyan videók, amiben szponzoráció van. Úgyhogy ezt a videót a csatornatagok fogják hamarabb látni, és utána egy ilyen 3 napon belül, 3-4 nap múlva ti is láthatjátok majd, egy vlog lesz, egy klasszikus vlog, mert már régen volt. Ezután fog jönni majd a miket ettem, amit most ugye szombattal fogok lezárni, így február végével, és akkor március 1-től indítom a következő részt. Ez fog jönni a vlog után, illetve, mert én ide felírtam, aztán lesz egy második vlog is, amit szombattól kezdek majd el felvenni, illetve ezek a vlogok nem teljesen olyan vlogok, mint régen, tehát nem fogok mutogatni, gyerekek nyilván nincsenek benne, bár mondjuk az első részben benne lesz Vivike kb. Egy ilyen 5 másodpercre, de nyilván a feje nem lesz benne, csak a keze, meg a lába, meg a hangja. Nem is feltétlenül arról fog szólni, hogy itthon mit ténykedek, csak így néha így bejelentkeztem az elmúlt 3 napban, amikor úgy gondoltam, hogy valamit mondani szeretnék, vagy mutatni szeretnék, és akkor a második részben, ebben a vlogban pedig láthatjátok majd ezt a shoppingolásunkat, hogyha veszünk valamit, illetve érkezett a napokban egy PR termékem, azt fogom nektek belerakni, és majd még amit így hoz így a jövő hét. Aztán itt egy haj, ezt levesszük, szia! Teletálrendelés lesz majd, csinálok megint egy teletálas videót, mert én azt úgy láttam, hogy nagyon szeretitek. Itt van megint a kis Rigó, tegnap is itt volt, tegnap egy giliszta volt, az helyben most meg semmi, úgyhogy éled a természet, ennek nagyon-nagyon örülök. Szóval teletálas videó is várható majd szép sorban, 1 hétig fogok teletálat enni, valószínű a fit menüt fogom, mert a legtöbben azt lájkolták, az egyik néző írta, illetve nyilván lesz majd ebben a hónapban bevásárlós videó is. Tudjátok, nem szoktam minden vásárlást felvenni, de például ebbe a vlogba beleraktam 2 vagy 3 ilyen kisebb vásárlást. Most a héten 2-szer is voltam a Lidlben, ilyen apróságokért, úgyhogy egy ilyen jó kis ömlesztett vlog lesz. Illetve szeretnék még a Lidl szakácskönyvből csinálni egy főzést, úgyhogy egyelőre ennyi a márciusi terv, de természetesen a sorrend változhat, meg az ötlet is, ez csak ilyen piszkozatban minden hónapban felírom magamnak. Úgyhogy ennyi. Most visszaolvasok egy kicsit, és megnézem, hogy mit írtatok. Azt mondja, sziasztok, szia Margit,
Nem tudom, mit kellene főzni, kis, egyszerű, gyorsat, nincs valamilyen ötleted? Hát attól függ, hogy mi van otthon. Mert én hiába mondok, hogy ezt főzél, azt főzél, nincs otthon semmi, meg most magadnak akarsz, vagy válogatós gyerekek is vannak, mert akkor megint nehezebb a dolog. Húst akarsz, vagy húsmentes, gyorsat, laktatót, olcsót, egészségeset. Nem tudom. Néha már én is az, hogy mit főzzek, nekünk mindegy. De hogyha főznék egy kondér káposztás tésztát, senki nem enné meg, szóval igen. Nálunk hétvégén húsleves lesz, mert volt itthon hozzá minden, ugye vettem múlt héten levezzöldséget, a fagyasztóban vannak ilyen csirke, kellékek, és a második pedig sült csirkecomb lesz, egy kis krumplipürével, meg savanyúsággal, tehát én most semmi extrát nem tervezek. Úgyhogy akár ajánlhatom az én menümet is, hogyha ez tetszik nektek, de igazából amit megkívántok, szerintem azt főzzetek. Én se tudom, mit főzzek, és az a legrosszabb, hogy annyira unom már mindent csinálni, mert mindig ugyanazok ismétlődnek, tehát tényleg jó lenne valami jó ötlet. Igen, én is általában mindig ugyanazt főzöm hétvégén, nem minden hétvégén, de hogy felváltva ezeket a gyerekmenüket, mert ezeket szeretik. De például, amikor párom most nem tudom, össze vagyok kavarodva, de szerintem azt a részt még most fogjátok látni, hogy itthon volt egy pár napig, és nyilván akkor hétköznap nem csinálok ilyen mencsvárakat, hanem normális ebédet főzök, hogy itthon van, akkor egy kicsit változatosabbakat ettünk, tehát pont olyat, amit nem lehet hétvégén csinálni, mert a gyerekek nem szeretik. Szóval akkor én is kreatívabb vagyok, de tudjátok, magam miatt, meg én hétköznap nem nagyon szoktam ilyen órákat állni a konyhába. Na, üzenet vissza van tartva, hanem minél gyorsabban legyünk túl a főzésen, úgyhogy azt szoktam. Úgyhogy igen, nehéz nagyon kitalálni, hogy változatos legyen, meg hogy mindenkinek ízlődjön, vagy ízlegyen. Ez most nem volt magyaros. Mi itthon gyógyulunk, sikeres felső légúti után beleestünk egy gastroenteritis vírusba, közben igyekszem a hétfői vizsgámra készülni. Nagyon-nagyon kitartást kívánok és gyógyulást. Hát egyik betegség sem jó, főleg, hogyha még egymás után jönnek. Amikor ételrendeléses videót teszel föl, kicsit irigykedem, itt Németországban nincs ilyen menürendelés, ahol mi lakunk, néha pedig jó lenne. Amúgy figyelj, nálunk is ez az egy kajás van, és ezt mondtam is a csatorna tagoknak, hogy ide senki az ég adta világon nem szállít ki, pedig olyan közel vagyunk Debrecenhez, mint nem is tudom, most nem akarok mondani semmit, de nagyon közel vagyunk. És senki nem hoz ki semmit, ide nem szállít a Volt, itt nincsen Foodpanda, itt semmilyen étterem nem hoz ki semmit, és akkor az egyik néző ajánlotta, hogy a Teletál hoz ki, hát mondom, biztos, hogy nem, és hoz ki, és egyébként van egy csomó ilyen ételfutáros cég, és senki nem hoz ki semmit, és azért tudok csak ilyen videókat csinálni, de igen, néha jó az, hogy nem kell főzni, meg egyszerűbb is így, úgyhogy igen, megértem amúgy ezt a részét. Igazán megkereshetne már téged a Lidl egy együttműködéses Szilu. Szerintem nem vagyok egyedül azzal, hogy sokkal többet vásárolok ott, mióta követlek. Aranyos vagy, igen. Én még kis naívan 4 éve rájuk írtam. Nem nagyon szoktam így cégekre írni, nem sok volt. Szerintem egy kezemben meg tudnám számolni, hogy hány cégre írtam rá. És közte volt a Lidl, meg az IKEA is, és hát az IKEA írta, hogy nem igazán akarnak velem együttműködni, mert nézik a videókat, de egyelőre nincs szükségük. Mondjuk meg is értem, az IKEA-nak nincs szüksége reklámra, tehát hogy tényleg akkora nagy cég. A Lidlnek is írtam, ők meg nem is tudom, ők is visszaírtak, hogy nem. Úgyhogy, hát tudjátok, egy jó, nem kell cégért nekik, az az igazság. Mondjuk sokan látom, hogy reklámozzák a Lidl-t is. Inkább nagyobb youtuberekkel reklámoznak meg, szerintem azokkal, akiknek több ilyen platformukja van, akik fent vannak a TikTokon, gondolom, Instagramon. Nekem ugye csak ez az egy csatorna, ahol vagyok. Nem olyan nagy a nézettség, nincs szükségük szerintem rám amúgy, úgyhogy, de nyilván, ha megkeresnének, én nagyon-nagyon örülnék neki. Na, visszaolvasok, igen. Hol is tartottam már?
Én hétköznap is főzök, mivel a férjem itthon ebédel, 15 vagy 16-kor ér haza, értem. A kisfiam is 13-ig van óviba. Nekem párom bent ebédel, viszont hétköznap én hát ugye magamnak amit csinálok, és megint vissza van tartva egy üzenet, de például van olyan, például a tegnapi nap, hogy rossz ebéd volt Marcinak, és akkor úgy készülök, vagy veszek valamit, vagy készítek, mert tudom, hogy azt nem eszi meg az iskolába, és éhes lesz, úgyhogy igen, én mindig ahhoz igazítom a főzést, ami a heti menü az iskolában. Az meg változó, van mikor nagyon jó, fokukra való, van mikor meg nem olyan jó. Folyamatosan visszatart, nem tudom miért tartja vissza az ilyen kérdést, de nem is értem komolyan. Vacsi ötlet, töltött bolonyait beletölteni, tetejére sajt, török, vörös lencse, leves, frissen facsar, citromlével, egyszerű és isteni. Ez nagyon-nagyon jól hangzik, csak a gyerekek nem szeretik a krumplit. Nálunk csak a sült krumplit eszik, nem szeretik a krumplipürét, nem szeretik, talán még a krokettet megeszik, de csak rizsesek. Rizs meg tészta, az megy agyba, főbe tényleg. Ez a vörös lencsét párom biztos nem enné meg, én már inkább az ilyeneket kipróbálom. Levest abszolút nem szoktunk enni estére, tehát ezt ebédre tudnám megint elkészíteni, de amúgy nagyon, nagyon kreatív, igen, csak hát hogyha válogatnak, akkor ők ilyet nem kóstolnak meg. A Panoráma étterem elvileg szállít, mi még nem próbáltuk. Mi egyszer a Panorámából is akartunk tálat rendelni, meg a Paripából. Viszont egyik se hoztak ide hozzánk, úgyhogy érte kellett menni, most legutóbb is a Paripába érte mentünk, úgyhogy sajnos azok ide nem hoznak ki semmit, tehát pedig nem nagy táv, de mégsem. Úgyhogy, de egyébként ettünk már többször a Panoráma étterembe, viszont nekem az a problémám a Panoráma étteremmel, akkor is tavaly, 2 éve voltunk ilyen február körül, hogy nagyon hideg volt. Tehát olyan hideg volt az étteremben, hogy konkrétan fel kellett venni a kabátot így a hátamra, mert fáztam. Úgyhogy mi amúgy a paripa-csárdát azt jobban szeretjük, sokkal jobban. Arra, hogy mit főzek, évekig jöttek a kérdések. Húgém kitalálta, hogy írjuk össze az ételeket, amiket szeretünk, amit kinyomtattunk, és laminával hűtő oldalára raktuk, azóta sokkal könnyebb ötletelni. Igen, ez nagyon jó ötlet. Még mikor én is suliba jártam, és otthon laktunk, akkor anyukám, ő 2 műszakban dolgozott, és akkor mindig, hogy mi legyen az ebéd, és mi mindig ugyanazt írtuk, ezt a tejszínes csirkét, pedig én azóta esküszöm nem is ettem, nem is csináltam, és akkor mindig mi is írtuk egy ilyen lapra, hogy mi legyen a menü. A paripa-csárda nekünk is a top 1, nagyon szeretjük, igen. Szerintem nagyon szép környezetben van, azok az igazi klasszikus magyar fogások, nagyon finom. Többször ettünk már 2-esben is, ettünk már úgy, hogy családdal, tehát páromszüleivel, meg a gyerekekkel is, és hát szerintem hatalmas adag, úgyhogy meg finom nagyon, csak ott mindig sokan vannak, meg azt hiszem vasárnap szokott lenni ilyen svéd asztalos, de viszont be kell jelentkezni, úgyhogy nagyon szeretjük. Amúgy ott szokták felvenni melyik az, ami azt hiszem a Nóta TV-n szokott lenni, hogy ilyen élőbe szoktak, vagy ilyen felvételt csinálnak, ilyen mulatós felvétel, és akkor ott esznek, főleg az idősebb nyugdíjas korosztály, és akkor esznek, meg felvétel is van, és az a paripa-csárdába szokták felvenni, mindig ki szokta érni, mert én követem őket a Facebookon, hogy most megint lesz ilyen felvétel, a Nóta TV-jön, és akkor lehet menni. Úgyhogy igen, én is nagyon-nagyon szeretem. Úgyhogy visszatérve, ezek a videók várhatóak, ma van a gyerekeknek a farsang, nálunk egy kicsit eltolták az influenza járvány miatt, hát itt olyan influenza járvány volt, minden elmaradt, egy éve készülök már a bárra, az iskola bárra, és az is elmaradt az influenza járvány miatt, úgyhogy az is áprilisban lesz, vagy akkor kerül megrendezésre. Na, iszok egy kortyot, és mindjárt folytatom a dumát, mert itt nincs megállás. Tudom, hogy sokat beszélek, pedig tényleg nem volt forgatókönyv a fejemben, csak tudjátok, nagyon szeretek beszélgetni. És Fejes Tomi a tankcsapdából a paripa, aha, igen, most kint vannak a Dakaron, pont tegnap láttuk a Fókuszban.
kimentek a tankcsapdával, és ott felléptek egy ilyen kis oázisnál. Igen, meg övé a Csini Baba is, ami nyitott most a Nagyerdőn, most, egy éve nyitott, a Csini Baba, a Kulker, ott még nem voltam, de az is állítólag nagyon jó, ilyen kis színvonalas, beülős, sörözős, ilyen kis fast foodos, úgyhogy igen. Ja. Szia Szilu, csak a kajafrontra főz mindig többet, mindenből pör és stb., hogy legyen mihez nyúlni a fagyóba, a többi már csak a fantázia kérdése, igen. És ezt mondtam páramnak is, mondom, hogy itt pepecselek egy ilyen kicsi adagokkal, egy napig elég, vagy már másnap elfogy, na most ez ugyanazt mondtam szerintem. Mindegy. Mondom, ahelyett, hogy fognám magam, azt elmennék a henteshez, azt vennék 10 kg húst, felváltva egy kis darált hús, egy kis csirkevel, azt akkor mindent megcsinálnék egyszerre, cserébe órákig állnék a konyhába, aztán kis adagokba lefagyasztanám, aztán mikor kell valami, egy kis pörkölt, akkor gulyásleves belőle, vagy csak úgy magába, vagy nem tudom, palacsintát csinálni belőle, vagy bármit, értitek? Magamnak könnyíteném meg ezt a dolgot amúgy, hogy egyszer rá kéne szállnom, hogy bevásárolok jó sok húst, megcsinálom, és akkor tényleg kiveszem darált húsos alapú pörkölt. Jó, akkor jó lesz az rakott karfiolnak, vagy bárminek. Úgyhogy igen, ez jó ötlet lenne amúgy, ezt egyszer meg is kéne valósítani. Ja, most látom, Józsi, hogy te írtad, igen. Meg hát egy henteshez is járunk, hogyha jól emlékszem. Jaj, ez az influenza járvány, nálunk is ez volt, most meg tegnap szóltak, hogy skarlát járvány van, borzalom. Az micsoda az a skarlát? Az minket szerintem még elkerült, de nem hangzik túl jól, azt most nem tudom, hogy az a kiütéses dolog lenne. Idén mentek nyaralni valahova, megyünk, de még nem döntöttük el, hogy hova. Igazából én eldöntöttem, hogy hova akarok menni. Na, még nem tudtunk megegyezni, mert volt egy hely, ahova akartunk menni, de közben én kitaláltam egy másikat, és most lehet, hogy oda megyünk, de az is lehet, hogy megosztva megyünk, hogy egy pár napot az egyik helyen leszünk, egy pár napot a másikon, de megyünk nyaralni, viszont semmit nem foglaltunk még le, pedig le kéne, mert ilyenkor olcsóbb ilyen előfoglalásba is, meg hát ugye nem akarunk úgy járni, mint 2 éve, mikor mentünk Romániába, hogy hát az utolsó pillanatban akartunk menni, és szállás már nem volt, meg ez, meg az, meg ugye láttátok, hogy milyen körülmények voltak, tehát az nekünk egy nagy tanulópénz volt, úgyhogy meg nekünk nagyon tetszett a tavalyi is, mert mondtam nektek, hogy mi nem vagyunk ezek a hotelesek, de tavaly nagyon tetszett, tehát mondtuk is, hogy idén is, hogyha megyünk, egy évben egyszer megyünk el nyaralni, akkor legalább egy jó faszahelyre menjünk már. Úgyhogy igen, viszont az egyik helység, vagy egyik régió, inkább így mondom, amit nézegettünk, baromi drágák a szállások, tehát sokkal drágább, mint a Siófoki szállás, ahol voltunk, és semmi extra. Tehát volt olyan, ahol még reggeli sincs, csak maga a szállás, és brutális árak vannak, úgyhogy én csak néztem is, hogy a Balatonra mondják, hogy drága, hát abszolút nem volt drága a Balaton szerintem. Például nekünk itt Debrecenben, a fürdőben 3000 egy lángos. Na most a Balatonon lehet, hogy ott nem volt szerintem 3000, de lehet, hogy volt, de hogy a debreceni fürdőbe is ugyanannyiba került, tehát mi itt megszoktuk, hogy amúgy Debrecenben baromi drága minden. Tehát itt is 3500 forint alatt már itt a faluban sincs egy hamburger. Tehát itt is 3005-től kezdődik egy sima pizza, ami nincsen hús. Tehát, hogy úgymond tudjuk, hogy valakinek ez is drága, és most nem arra hegyezem ki, hogy nekünk most van pénzünk erre, mert nem az, de most nincs olyan nagy éles különbség itt az itteni kajárak között, mint a balatoni árak között. Tehát, hogy itt Debrecenben nagyon drága a kaja, az ilyen gyors éttermek, meg minden, úgyhogy jó, most a McDonald's-ot nem számítom annak, de az ilyen helyek, meg az ilyen menüzősök is drágák nagyon. Keresztlányomnak érgyulladása van 11 évesen, állítólag ez is valami vírus. Jobbulást kívánok! Szia, hogy vagy? Szia, köszönöm szépen, jól vagyok. Azt nem mondom meg, hogy melyik régióra gondolok, mert akkor nyilván elárulom, hogy hova akarunk menni nyaralni.
de nem itt van a közelben. Mi 9 éve voltunk együtt tavaly a párommal, 2 éjszakát voltunk olaszba, idén lefoglaltuk már 6 éjszakára, alig várjuk, 10. évfordulója, és csodás lesz. Hát az tényleg csodás lesz. Ilyen repülős útra mentek, vagy egyéni utazást választottatok, tehát kocsival mentek, vagy hogy? Úgyhogy nekem is most keresztanyámék voltak Rómában, és hát nagyon szép képeket raktak fel, de ugye az az igazság, hogy innen már nem indul a Róma, hát a reggel 6 órakor indul a gép Pestről, vagy hogy, tehát ott előző napot kell aludni, tehát hogy ilyen szempontból irigylem egy kicsit a pestieket, hogy fogják, ezt kimennek a reptérre és felszállnak, mint itt innen elindulni oda, meg annyira ilyen lehetetlen járatok vannak a fapadosoknál, hogy vagy nagyon korán indul, vagy későn. Ha későn indulsz, akkor az egész napod elmegy az utazással, de hogyha reggel indul a gép, akkor előző nap már ott kell lenni Pesten, szóval nem olyan könnyű, igen. Na, olvasok tovább. Nagyon igaz, tavaly Szoboszlón voltunk egyetlen napot, ebéd, vacsora, fürdő, 4-en 97 000 forint volt. Igen, nagyon drága a fürdő. Tavaly mi is voltunk Szoboszlón, mi 5-en voltunk, mert Marcinak még vittük az osztálytársát, nem tudom mennyi volt amúgy a belépő, de nem volt olcsó. Viszont színvonalban nekünk a debreceni az még mindig jobb, és semmi extrát nem ettünk, mert giroszokat ettünk, tehát még nem is étterembe ültünk be. Girosz, üdítő, fagylalt, stb. Nekünk is egy ilyen 60 000 forint volt. A debreceni fürdő is, ott 3-an voltunk, és akkor úgy volt, hogy családi belépő, 2 gyerek, vagyis 2 diák, meg én. Az volt valami 20 000 forint, csak az, hogy bementünk, és ott ettünk giroszt, ettünk, nem tudom, mondjuk kávét azt nem ittam, akkor a Ice and Go, tényleg minden, amit kértek a gyerekek, és nekünk is az egy ilyen 45 000 forint volt, és úgyhogy semmi extra, tehát hogy nem is, én például végig vizet vittem, amit jégbe fagyasztottam, az ebédhez vettünk egy kólát, de hogy így semmi extra nem volt, és hát drága, tehát most már az luxus, hogyha valaki elmegy a strandra, a fürdőbe, de egy évben 2-szer el szoktunk menni, de igen, drágaság van, de nincs is tömeg a debrecenibe, tehát most egy 5 tagú család, az, hogy eljön oda a fürdőbe, hát ott nagyon ki kell nyitni a boxát, igen. És mielőtt felújították itt a debreceni fürdőt, volt régen ugye ez a kis retro, ilyen kis szocialista fürdő, de mi azt nagyon-nagyon szerettük, és képzeljétek el, 1000 forint volt a belépő, és úristen, nagyon-nagyon jó volt az a fürdő. Ez is jó, ez egy modern, de akkor tényleg az volt, hogy elmentünk, nem tudom, akkor még ugye Vivike, ő még sehol nem volt, elmentünk úgy, hogy az egész család elment. Én, anyu, Pipi néni, ugye anyunak az unokatestvére, neki a fia, mamám, elmentünk, vittünk szendvicset, de ott is ettünk halat, giroszt, hamburgert, és akkor ilyen pár ezer forintba, és akkor egy nyáron többször is el tudtunk menni, és nagyon-nagyon jó volt. Igen. Na, visszaolvasok tovább. Mi a tavaszi szünetben Visegrádra megyünk, voltunk tavaly is, jó áron van, esetleg nézzétek meg. Igen, tavaszi szünetben is tervezünk egy ilyen kisebb kirándulást amúgy. Mi is tavaszi szünetben kocsival megyünk Toszkánába, az igen. Ó, de jó neked, 7 éves kislányom, remélem bírni fogja majd a hosszú utat. Hát majd megálltok maximum többször pihenni. Az nagyon-nagyon szép lesz. Kocsival megyünk, 5,5 óra alatt ott voltunk Lignánóba, remélem jól ejtettem, éjjel mentünk, reggel 8-ra ott voltunk a piacnyitásra, az igen, 5,5 óra, hú, hát mondjuk igen, ti közelebb laktok akkor, tőlünk itt minden olyan messze van, nem igaz. Nekünk 100 km a reptérig, ott foglalni kell az autónak egy hétre garázs, plusz még várakozás, 2 éve, egykor indultunk, és 2:30-ra kellett ott lenni, és 4 órakor indult a repülő, 3 óra volt az út, este 10-re értünk a szállásra, igen, hát akkor ez is egy ilyen egész napos. Visszafele éjfélkor kellett indulni a reptérre, délelőtt 11-re értünk haza. Igen, azért az hosszú. Mi júniusban a francia Rivierára megyünk, és bejárjuk a környéket, már nagyon várom. Olcsón fogtuk ki a repjegyet Nizzába,
Nizzába. 21 000 volt oda-vissza, nagyobb társaságon megyünk Airbnb-be, autót bérlünk. Hú, de jó, de jó. Hát ez nagyon-nagyon szuper. Érezzétek jól magatokat. Toszkána hány kilométer? Szia Szilu, nagyon örülök, hogy elkaptam a live-ot, eddig csak a csatornatagoknál láttam live-ot, itt megy a munka, szépen süt a nap nálunk. Igen, voltak régebben live-ok, még pár évvel ezelőtt, lehet, hogy azok még fenn vannak amúgy, de lehet, hogy privátba raktam, viszont decemberben volt egy live, úgyhogy de én úgy látom, hogy most én nem tudom, hol vannak a trollok, nem ír senki semmi rosszat, ezt nem hiszem el. Pedig ugye be akartam állítani, hogy csak azok írjanak, akik fel vannak iratkozva, de nem kapok rosszat. Úgyhogy most nem tudom, mi van, alszanak, vagy más dolgok van, de senki nem írt rosszat, hát ez hihetetlen. Pedig számoltam vele, hogy valószínű lesz majd valami rosszalkodás, de nem lett. Dolgoznak. Hát nem vagyok én abba biztos. Úgyhogy igen, túl szép, hogy igaz legyen. Úgyhogy ez van, ma van nálunk a farsang, úgyhogy nagyon-nagyon várta a Vivike. Nálunk úgy van egyébként, hogy a kicsiknek a saját termükben van, 2-től 4-ig, a nagyoknak pedig sulidiszkó van a tornateremben, ott az 5-től 8-ig egybe van. Úgyhogy tiszta, hogy is mondják, amikor így nagyon vársz valamit, abba volt reggel, úgyhogy még egyszer átnéztünk minden megvan, a tetoválás, minden, mondom, csináljuk meg itthon, megint visszatartott egy üzenetet, csináljuk meg itthon, nem, majd ő ott megcsinálja, meg vitt ilyen strasszköveket is, meg mindent ráragaszt majd a fejére. Na, a trollok félnek tőlünk, úgyhogy, ja, igen. Úgyhogy ez van. Ja, képzeljétek, gondoltam, hogy itt a végén egy kicsit nosztalgiázunk, úgyhogy készültem nektek, és ott megint hoz valamit, és itt meg nem hozza. Na most látjátok? Most itt, ja, mert lentép kéne tekerni. Toszkána gyönyörű lesz, igen. De ezt nem hozta ott lent. 1000 km Firenzéig, de 2 nap alatt tervezzük megtenni. Túl hosszú lenne gyerekekkel 1 nap alatt, igen. Valaki nagyon jó kedvében van. Cic, Toszkána gyönyörű lesz. Mi az egyik tavaszi szünetben voltunk autóval pár éve Firenze mellett. Siena lett a kedvencem, jó utat. Én sem értem, miért bántanak, több éve csendes néző vagyok, de nagyon szerethető személyiség vagy, és a videót is imádom. Nem foglalkozok velük, tehát az... nem. Ha ezzel foglalkoznék, akkor már rég abba hagytam volna a csatornát, hogyha ilyeneket olvasnék, meg ilyesmi, úgyhogy én üzenem mindenkinek, aki a YouTube-bal foglalkozik, hogy én már annyi negatívat, én már annyi rosszat kaptam, és itt vagyok, és kitartok, és a kisebb youtuberek, nagyobb a gondom nem néznek, de hogy mindenki ne foglalkozzon ezzel, menjen és csináljon a dolgát, mert nem szabad olvasni a negatív dolgokat, mert nagyon befolyásolják az agyat, úgyhogy tényleg. Én meg olyan erős vagyok, már halljátok, hogy nekem már ez nem szoroz. Amúgy nagyon jó ez a kollagén, és nem reklám, nagyon-nagyon szeretem. 1900, na nézd meg, 1200 km nekünk autóval, Magyarország, hajnalban indulunk és kora este érünk, 1,5 évesen voltunk először, ne aggódj, nem lesz gond. Szia hercegnő, köszönjük, várjuk már, Toszkána egy álom. Na, szóval arra gondoltam, hogy egy ilyen kis nosztalgiát csináltam, vagyis nem csináltam semmit, idehoztam egy pár ilyen fényképalbumot, és akkor mutogatok egy pár ilyen képet, majd kiveszek, nem tudom, érdekel ezt titeket, hogy nem mutogassak, ilyen régi gyerekkori képet, nyilván csak olyat, amin én vagyok rajta, meg cicákról képeket, meg ilyesmiket gondoltam, írjátok meg, hogyha nem, akkor nem mutogatok semmit. Menned kell, melóban vagy, és 1 perc múlva itt a főnököm, jó, gyorsan meg ne lássa, hogy igen, jó, szép napot, persze vissza lehet majd nézni, akinek dolga van, azt hittem, hogy jött valami visszatartás, mennem kell, legyen csodás napotok, szép napot neked is, Ancsa, úgyhogy nagyon-nagyon sokan vagyunk, 236-an, hát nagyon örülök nektek tényleg, meg az, hogy 13 éves a csatorna idén, és még mindig itt vagytok, és néztek. Na, mutassam, Laci, szeretnéd? Persze, hogy ne érdekel. Na jól van. Én most csak ilyen random lesz.
Most amúgy is ilyen nosztalgiában vagyok, mert kb. Ezek a képek, annyi éves voltam rajtuk a legtöbbön, mint amennyi most Marci, úgyhogy hihetetlen, hogy telik az idő. Na, mutatok nektek egy képet. Ez a 8-os ballagási képem. Egy kicsit ilyen kis töltött galamb voltam, de nézzétek el, úgyhogy nem a legjobb a képminőség. Kicsit barna is voltam, ez még a régi házunkban van, mögöttem egy bárpult, és elballagtam a 8-ból, és itt be volt festve vörösre a hajam, ott vannak a virágok. Tök jók ezek az ilyen régi képek szerintem, annyira nosztalgikus így visszanézni. Na, mutatok még, hogyha érdekelt titeket. Egyébként van egy album, ezt még én raktam össze a 7. osztályba, Olaszországban voltunk, ez az itáliai miniatúra. Azt hiszem Riccione-ben volt, de nem vagyok benne biztos. És akkor tudjátok, olyan, mint a mini Magyarország, ugye az olasz épületek vannak lefotózva kicsibe. És akkor, hát most ezt is végig mutatgathatnám. Itt a pizzai ferdetorony, és akkor itt vagyok, és annyira jó visszanézni, az ilyen, úristen, milyen retro ruházat volt. Figyelj, itt 7. évvége volt, tehát 13 és fél éves voltam. Visszanézve egy kicsit túléletnek néztem ki, de megmutatom nektek, üzenet visszatartva. Tehát én most, ha így ránéznék erre a képre, azt mondanám, hogy ez a lány, ez 17 éves, de ez én vagyok. És hát láthatjátok, hogy még mi volt akkor a divat. Ez a vastag talpú szandál, halásznadrág, egy ilyen kappa top volt rajtam, és ott vagyok én. 13 évesen, 7. évvége, úgyhogy ja, be kellett állni és lőni a fotót. Igen. Közben valaki belement félig, de nem baj, imádom az ilyen képeket. És egyébként Vivike is szokta nézegetni őket, nagyon-nagyon szeretjük a fényképeket nézegetni. Mostanában nem hívtam elő semmit, ez ugyanott készült 13 évesen. Már visszanézve amúgy ezek a ruhák olyan, hát nem ilyen mostani divatúak, de most megint jönnek vissza például ezek a halásznadrágok. Na, akkor még keresgélek, visszadugom. Igen, kéne már megint hívni előfotókat. Na, ezt nem tudtam visszarakni, de most visszarakom. És hát igen, ez végig az. Itt tesóm is itt van, őt nem szeretném mutatni, mert szerintem nem örülne neki, hogyha itt kiteregetném igen, ebben meg már mindenki van. Ebben az egész Atya Úristen benne van, úgyhogy ezt nem mutogatom, de vannak még itt ilyen régi albumok. Halásznadrág nagyon ment. Köszönöm Ágnes, hasonló hajam volt 8. osztályban, nekem is egyáltalán nem voltál töltött galamb. Régóta követed a videókat, köszönöm szépen. Igen, most amúgy visszajött megint sajnos ez az anorexiás, tegnap láttam a fókuszban, ez a csontsovány divat, nekem az nem tetszik. Na, mutatok, ezek ilyen régebbi képek, óvodás kép, és figyeljétek a ruhát. Hát ez a klasszikus 80-as évek, tehát ez a sucsogós, bemelegítő, ezzel a színkombinációval, ez a rikító, nem is tudom, rózsaszín meg zöld, és a babával vagyok ott. Itt még nem volt összetörve az arcom, tehát tudjátok, nekem itt össze van varva, meg az orrom, és itt még nem történt meg az. Volt egy baleset, nekiestem a dohányzasztalnak, és szétrepett, úgyhogy nekem itt össze van varva, meg az orrom is, azért vagyok egy ilyen kicsit defektes, de ez még azelőtt volt. Itt még nem történt meg ez a dolog. Aztán, hát ilyen családi ebédek. Le volt rakva oda a kamera, családi ebéd a régi házunkba. Ezt nem is mutatom nektek. Van itt pucérkép is, sárral le vagyok kenve, tehát okés. Aztán mutatok egy óvodás képet. Hogy, hát találjátok ki, hogy melyik vagyok. Na, itt hagyom a képet, és akkor találjátok ki, hogy melyik vagyok én. Vajon melyik lehetek, írjátok meg, és akkor utána megyünk tovább. Bár lehet, hogy ezt már mutattam valamelyik képen, nem tudom. Megvárom. Na, tetszik, Laci? Tetszenek a képek? Igen. Jobbról a második. Igen, ez a kis, ez vagyok én. Egy kis barna voltam, mindig is ilyen kis barna voltam. És akkor mutatok egy képet, úristen, hát ez ilyen pár hetes volt anyuval.
itt vagyunk anyukámmal, mikor nem tudom, 1 hónapos lehettem, vagy hogy szilumamával. Ugye neki meg ez a klasszikus dajerolt haj volt, ugye akkor az volt a divat. Ezeket majd visszarakom. Hát nagyon jó így nosztalgiázni. Igen. Most próbálok olyan képet keresni, ahol egyedül vagyok. Na hát itt is van egy. 10 éves voltam. A lila ruhás éneklős. Elraktam, de nem. Én a voltam, a fekete szoknyás voltam. És akkor ez a 10 éves szülinapom, és nem tudom, hogy átjönne, hogy mi volt az ajándék. Hát kaptam egy Walkman-t. A Zsibiről. A debreceniek ismerik. Onnan is, hát azt nagyon-nagyon szerettem, azt a Walkman-t. És akkor ott a kis torta is. Úgyhogy az volt akkor a divat. Walkman. Aztán, hogyha elakadt, meg ilyesmi, akkor visszatekeltek, tudjátok, a ceruzával a kazettát. Na, hát itt ilyen családi banzályos dolgok vannak, és közben nézem, jó, nem írt senki. Igen. Na, mindjárt még keresgélek valamit. Na, hát itt, igen, itt nagyon kicsi voltam. Ez kicsit csúnya is volt a tejfoga, de azt ne nézzétek. Itt énekes, mindig énekesnek akartam lenni, itt éneklek éppen. Úgyhogy ez ilyen nagyon kicsi, 3 éves lehettem, vagy 4, nem tudom pontosan. Aztán mindjárt még keresek valami izgalmasat. Ja, hát itt meg már nagypapáméknál voltam, itt már 7-es voltam. 7-es, és nem volt befestve a hajam, hanem képzeljétek, lehetett már akkor is kapni ilyen hajspirált, amit behúzod a hajadba, színes, és vízzel kimosod. És az az eredeti hajam, és sokszor elgondolkozok rajta, hogy Vilikének is göndör a haja, és amúgy meg az enyém is ilyen hullámos volt, nagyon szép hajam volt. Úgyhogy 7-es voltam, de nem tudom, mit csináltam, rajzoltam. Tehát azért a kinézet alapján azt gondolnám, hogy idősebb voltam, de egyébként meg gyerekes voltam, mert még 7-ben én még barbiztam, úgyhogy igen. Aztán itt is van egy kép, ez ilyen kis csücsülős. Hát itt már világos, tehát nem lehet megállapítani, hogy most ez szőke volt a hajam, de nem volt szőke, csak szerintem úgy esett rá a fény. Ez a kis rattanszék, ezt nagyon-nagyon szerettük, akkoriban divat volt ez a kis rattanszék. És itt vannak ilyen kis, igen, hát itt nem mutatom, mert anyu is rajta van, azt nem szeretném. Itt meg apukám van, egy kutya, unokatestvérem még kutyája. Jó, itt a húsvét tesómmal, okés. Igen, olyan jók, hogy így vannak képek a gyerekkorodról, nekem csak max 5 darab van. Ó, tényleg, akkor még nem volt otthon nagyon fényképezőgép, 51 éve. Olyan szép a kreolbőr, úgy irigyellek érte. Én olyan fehér vagyok, hogy világítok, a napon meg csak égek, nem barnulok. Ó, igen. Amúgy érdekes ez, mert tesómnak például abszolút nincsen kreolbőre, ő nagyon fehérbőrű. Én lettem ilyen kis barna, aztán amikor megszülettem, egyszerre születtünk unokatesómmal, ő egy fiú, kékszemű, szőkehajú. Én meg, hát anya mindig mesél, hogy nagyon fekete voltam, barna. Ugye anya mondta, hogy amikor terhes volt, akkor a Balatonon nyaraltak, és mindig napoztatta a hasát. És amikor megszületett unokatesóm, akkor mama bejött a kórházba. Tudjátok, az a mamám, aki már nem él, mondjuk egyik se él, de akit már láttatok a videóba. És utána megszülettem én, és akkor kihozták, ugye egyszerre született a 2 unokája, kihozták unokatesómat, hófehér bőr, kék szem, szőke haj, és akkor kihoztak engem, mama megnézett, visszavitték, azt mondja, hozzá csak vissza, még egyszer. Hát, hogy lett ilyen fekete a gyerek, tehát, hogy, és tényleg annyira fekete voltam, és mondta anya, hogy engem mindig fehérbe öltöztettek ott az ápolók, mert annyira barna voltam, úgyhogy, hát én már ilyen vagyok, de azért én is kiszoktam kopni így most ősszel, meg télen, úgyhogy ez van. Ja, hát itt már ilyen közös képek vannak, amin Marcival vagyunk, meg a párommal, úgyhogy azokat nem is mutogatom. Igen, itt a vásárban vagyunk, a Mihály napiban. Itt vannak olyanok, amin csak én vagyok, de ezek ilyen pár éven belüli képek, szóval
nyilván akkor meg már láttatok, megismertetek, szóval inkább ilyen kicsi gyermekkori képeket keresek, de nagyon-nagyon sok képünk van, nagyon sok. Hát itt már ez már az a évjárat, ahol már ugye 2 gyerekes anyuka vagyok, úgyhogy nagyon sok családi kép van, meg elő szoktuk hivatni, és ja, hát van egy csomó kép, ami látom, ó, milyen szép volt a haja, esküvőn voltunk, igen, Liliről is van kép, a kutyusról, úgyhogy sok kép van, mert ezek mindig megmaradnak, és akkor ezeket lehet nézegetni. Jó, hát ebben most pont nem tudok semmit mutatni nektek. Igen. Igen, vannak azért olyan képek, amik így ma megnézed, de jó is volt. Úgyhogy sziasztok mindenkinek! Csokoládé, tigrisem, mindig úgy hívom tigrisem. Ja, itt pont így van egy kép diamammal, azt is beleraktam az albumba. Igen, azokat is előhívtuk. Na már meg semmit nem találok olyan extrát. Jó, még a Farmasi konferenciáról is volt kép, azt is előhívattuk. Én mindent, ami olyan volt. Igen, itt van, ezt megmutatom. Ugye csokoládé. Tehát ő a mostani macska, és ugye az első macskánk. Ő volt a gyerekünk, amikor még nem volt gyerekünk, Julika. Úgyhogy amúgy utálták egymást, tehát ugyanaz a szisztéma. Itt a 6 év van köztük, mint most Saci meg csokoládé, és nem szeretik egymásnak, maradjunk ennyiben. Itt ilyen nyaralós képek vannak, de hát rajta van az egész család, tehát nem csak én vagyok rajta. Igen, ez mikor Sacika megérkezett, tehát nagyon aranyos. Jaj, na ezt megmutatom. Ez az első nap, mikor megjött hozzánk Sacika, és még ilyen kicsi volt. Hát nézzétek meg, milyen gyönyörű, meg a füle is milyen aranyos. Hát nagyon cuki. És most már meg 4 éves lesz. 4 éves lesz, csokoládé meg 10. Én már nem nagyon szeretek albumokat nézegetni, kevesebben vagyunk. Igen, ez a része a rossz, amikor nézed, és akkor már tudod, hogy van olyan, ami már sajnos nem fog még egyszer megismétlődni, de viszont azért így jó vele nézegetni. Ja. Na, itt már nem lesz semmi. Cicák, tehát van annyi kép a macskákról, hogy ne tudjátok meg. Legalább vagy 200 kép. Cukik, igen. Hát, meg ahogy nőnek itt a gyerekek is, meg ahogy én is itt változok, meg minden, annyira hamar eltelik az idő. Pont ezen gondolkoztam valamelyik nap. Na nézzétek meg, ez volt az első kép, amikor mentem a legelső munkahelyemre dolgozni. Én ugye vállalkozóként dolgoztam 1 évig a ING biztosító, de most már nem úgy hívják, NN, és kellett készíteni egy képet a vállalkozó igazolványhoz. Hát nem a legszebb, mert nem is olyan szép ruha volt rajtam, de akkor még képzeljétek el, nem volt olyan, hogy még a környékünkön se volt fotós, tehát fel kellett menni azért a belvárosba, és beülni, és így lefotóztak. Úgyhogy ez volt a 2008-ban kezdtem el dolgozni ott. Igen, az volt az első munkahelyem. Úgyhogy hát akkor még ez volt a divat, ez a vékony szemöldök, de szép dús hajam volt. Úgyhogy így felmentem, és lefotóztattam magam, és ez volt a vállalkozó igazolványomnak a képe. Aztán, igen, ilyen fürdős képek is vannak, aztán mutatok egy koszorús lányt, mert egyszer életemben koszorús lány voltam, és akkor itt mellettem volt egy kislány, őt kitakarom. 11 éves voltam, és az egyik rokonunknak voltam a koszorús lánya, és ilyen szép koszorús lány ruhám volt, úgyhogy szépen meg volt csinálva a hajam, anyukám megcsinálta, úgyhogy amúgy nekem is egy picit ilyen hullámos a hajam. Igen. Isten, 11 éve, több mint, már majdnem 30 éves az a kép, Jézusom. Na jó.
Aztán anyuval vagyunk itt, remélem anya nem fog haragudni. Itt mentünk, anyunak volt a szülinapja, azt hiszem. Igen, de rá is írtam 2019. szeptember, tehát ez is már 7 éves kép lassan. Úgyhogy itt bulikáztunk egy kicsit. Na, igen. Aztán csokoládé. Hát a gyerekekről is van 1 millió kép, nyilván azokat nem fogom nektek megmutatni. Mondjuk ebben az időben már láttatok minket, úgyhogy egy olyat mutatok, most itt pont Vivike van az ölemben, még nagyon kicsi volt, de ezt csak a hajam miatt mutatom meg, hogy úristen, de szép volt a hajam. Nagyon-nagyon szép volt. És Vivike is itt van. Mutatok még kiskorit, keresek, úgyhogy 215-en vagyunk, lehet valakinek uncsi volt, de egyébként közben, ha van bármilyen kérdés, írjatok. Igen. Hát, na, ezt megmutatom nektek. Ugye csokoládét egy esős napon hoztuk el Debrecen Józsáról. Nagyon meggondolta a gazdája, hogy kinek adja oda, és volt ez Marciról kiskori kép, és így hoztuk be a bérházba. Ez volt az első kép róla. Annyira különlegesnek gondoltuk, hogy fehér a füle, meg sok része is amúgy fehér volt, és aztán meg beszürkült. De ez annyira aranyos ez a kép. Ezt nagyon szeretem. Aranyosak rajta, úgyhogy ez meg lett így örökítve az első találkozás. Igen, aztán, hát az is már 10 éve volt. Igen. Aztán van egy kép, ezt is megmutatom Marciról, mert már nem így néz ki. Ez volt, amikor beköltöztünk ide a házba, az első ittalvásunk és az első vacsora, hogy így mondjam, és majd biztos észreveszitek, hogy ide írtam 2017. május 2. első nap az otthonunkba, és képzeljétek el, itt ugye Marci kicsi volt, és ez a rész itt, ahol ül, ez most az ő szobája. Ugye ki lett hozva idáig a fal, és ez a fenyőt, vagy ezt a tuját, amikor ide költöztünk, akkor azonnal ki is vágtuk, mert útban volt, és akkor ott a terasz meg lett hosszabbítva, de így nézett ki. Úgyhogy igen, az volt az első vacsora. Mit evett? Virslit meg ketchupot. Úgyhogy ez a dinoszaurusz még mindig megvan. Nem unalmas, na, örülök neki akkor. Tervezed még idén lecserélni a kis fiátot? Igen, tavasszal fogom lecserélni. Tavasz vége, nyár eleje. Le fogom cserélni. És majd, hogyha eljutok odáig, akkor lesz róla videó. Egyébként minden nap nézem a kocsikat, hogy nagyjából így lássam, hogyha találnék olyat árba, meg mit tudom én, de így ahogy számolgattam, így május vége, június eleje körül fogok kocsit venni. Na, akkor cicák, hát itt semmi extra. Rengeteg kép van a hajamról, én nem tudom, ezeket úgy szeretem dokumentálni. Ja, itt a fürdőben voltunk, itt meg voltunk a Debreceni Vidám Parkban, ezt is azért mutatom meg, mert 1000 éves kép. És Vivike már nem így néz ki, 2020 június, és akkor ültünk ebbe a kacsaforgóba ültünk. Tudjátok, a Debreceni Vidám Park még az egyetlen Vidám Park, ami van az országban, nagyon retro, és nagyon drága. De akkor voltunk, azt hiszem június, szerintem gyereknap lehetett amúgy. Ez a kacsaforgós. Aztán, most magamról már nem is találok itt ilyen gyerekkori képet. Ezt néztük végig, ugye? Várjatok, már össze-vissza. Igen, ezt néztük végig. Ezt a szürkét nem is tudom, hogy volt-e végig. Ezt is végignéztük. Akkor már csak egy ilyen albumot hoztam ide. Mert amúgy van egy csomó album még, de ott van anyukáméknál. Az ilyen gyerekkori, meg ilyesmi. Ja, hát ezt megmutatom. Imádom ezt a képet. Ez a kép 1994-ben készült. Anyut ki fogom takarni, mert szerintem nem fog neki örülni, hogy őt mutogatom. De az a lényeg, hogy akkor lett felújítva a szobám. Tetőtéri szoba volt, és
anyu mutatja, hogy odaálljak, és apukám megfotózott, és a fényképben benne van anya, lehúnyja a szemét, hogy oda kell állni, úgyhogy anyut most nem mutatom, mert ő nagyon ilyen retro hajjal van, de hogy, ja, és akkor ez úgy volt már, hogy esti lefekvés előtt pizsamába, de be kellett állni egy fotóra, és a kezembe adtak egy vázát, hogy azzal pózoljak. Úgyhogy, hát ez volt a szobám, ezt anyukám csinált, ezt a baldahint, és akkor ez a tükrös asztal, ez dédnagymamámé volt, és akkor nyilván eleinte csak ilyen, nem volt funkciója, aztán később, mikor nagylány lettem, akkor azon sminkeltem. Ez egy barna tükrös asztal volt, és anya felújítatta, azt hiszem ő újítatta fel, fekete-fehérrel le lett festve, és igen, milyen barna voltam, bizony. Hát én nagyon mondom is, hogy olyan barna voltam, és akkor anyu megmutatja, hogy odaálljál, és akkor fotózás, és akkor nézzétek, ilyen tök jó barbitáskám volt, úgyhogy nagyon szép kis szobám volt. Tiszta Vivike. Igen, hasonlítunk Vivikével nagyon. Főleg ilyenkor, így már látom a vonásokat. Milyen kis pici volt még Marci is. Vivit láttuk kicsiként, de Marcit nem. Igen, Marcit nem nagyon mutogattam akkor még. Nekem is elő kellene kezdeni hívni. Igen, nem veszek én elektromos autót. Ha lenne pénzem, se vennék. Én imádom, hogy én váltom a sebességet, nekem nem kell elektromos, nem. Utána elfelejteni feltölteni, leállnolattam, nem, én nem. Ha lenne pénzem is, nekem nagyon jó a hagyományos autómodell. Na, igen. Aztán, hát, itt pedig, ezt is ki fogom takarni, mert itt áll az osztálytársam, meg anyu is. Itt meg egy iskolai előadás volt, azt hiszem 8 éves voltam, és elő kellett adni, vagy nem tudom, ketten voltunk, lehet a két Lottit, vagy valamit, szakadt esernyővel, meg masnival. Úgyhogy ez én vagyok. Igen. Úgyhogy ez van. Aztán, igen, nagyon barna voltam, mindig is ilyen barna voltam. Ez meg Olaszországban volt, a strandon, Aquaparkban, és akkor jött be divatba, 14 éves voltam. 8. év vége, akkor jött be divatba ez a mini, azt hiszem ez mini volt, és akkor, na akkor álljunk oda, csinálunk egy fotót. Úgyhogy ez a strandon volt. Itt meg mamámnál voltunk, hát erre nincs ráírva az évszám, és akkor anyu ölében voltam, és ettem. Hát akkor is imádtam enni. Valami sütemény volt, vagy valami ilyesmi. Úgyhogy igen, szerettem szerepelni, imádtam szerepelni. Imádtam szerepelni. Én ilyen művészeti csoportba jártam, és akkor többször léptünk fel. Ilyen musicaleket adtunk elő, színházi darabokat. Én imádtam színpadon lenni mindig is. Nekem soha nem volt lámpalázam. Én fostam a szót, szóval én nagyon-nagyon szerettem megtanulni ezeket a szövegeket is, előadni, úgyhogy én nagyon-nagyon én rengeteg ilyen versmondó versenyre jelentkeztem, ahol szerepelni kell mindenhol, úgyhogy én nagyon szerettem. Aztán ez is, itt Tiszakécskén voltunk, ott laknak rokonaink, és nekik volt egy büféjük, és akkor itt voltunk, hát ez is 7. év vége. Úgyhogy nekem is egy kicsit ott ilyen hullámos volt a hajam. Tudom, nagyon barna vagyok, iszonyatosan. Néha már én magam sem hiszem, hogy az én vagyok. Szó szerint fekete voltam, na mindegy. Aztán itt ki fogom takarni a tesómat, itt is barna vagyok. Tehát, és itt Tokajban voltunk, és kaptunk babát. Kaptunk babát, és azzal le lettünk fotózva. De mondjuk itt látszik is, hogy le volt pirulva az arcom. Meg azt a ruhát kaptuk, azt a rózsás ruhát, azt nagyon szerettük. Igen. Szia Szilvi, szia Adna! Hála Istennek, a mi osztályunk, osztályfőnökünk is nagyon aktív volt, mindig előadtunk valamit. Igen. Aztán, úristen, ez meg osztálykirándulás Budapesten. Mikor? Látjátok, elsőben volt, 9-ben, és akkor itt voltunk a Margit-szigeten. De jó volt ez a budapesti kirándulás. És akkor én ott vagyok hátul. Szóval sok nem látszik belőlem, annyira retro amúgy, de tényleg. Ez ilyen 2001-ben volt, vagy hogy?
Átszakadtunk a röhögéstől a vonaton is, amit mi levőmeltünk, úristen, de jó volt. Nagyon-nagyon jó volt. Aztán ezt is megmutatom nektek, mert itt még Marci nagyon kicsi volt, és ez egy papír, ez nem is fénykép. És itt pár hetes lehetett szerintem. Ez még az első lakásunkban volt. Úgyhogy itt, igen, még nagyon-nagyon kicsi volt. Vissza van tartva megint. Én nem tudom, mit tart vissza. Na, hogy vagytok? Jól vagyunk. Senki nem beteg, hál' Isten. Na, viszont mutatok egy nagyon rossz választást. Tehát unszolásra befestettem a hajamat feketére. A szalagtűzőre. És a ballagáson is olyan volt. Most én nem tudom, hogy ez szalagtűzős kép volt, vagy ballagási. A matróz blúz volt rajtam, szóval ez 12-ben volt. Brutálisan szarul néztem ki, de megmutatom. Tehát ez az a haj, ami nekem nem állt jól. Ez a fekete haj. Tehát ez borzasztó volt, borzasztóan öregített. Itt ugye 19 éves voltam. Az a vékony szemöldök, okés, de ez a haj, ez káoszos. Hát ez annyira 2000-es évek amúgy is, de nem tetszek itt magamnak, amikor visszanézem, mondom, úristen. Aztán itt meg 1995. július, tesom kutyájával játszok, ezt megmutatom nektek. Ugyanilyen hajam volt az érettségre, és szörnyen állt nekem is. A híres matróz blues, igen. Igen, van egy hugom. Csak őt nem mutogatom a képeken. Aztán ez. Tesomnak a kutyájával játszok az udvaron. Hát itt olyan meleg nyarak volt, hogy mi fürdőruhába mászkáltunk az udvarunkon. Úgyhogy, igen. Elvékonyították a haj alját, szörnyű. Igen, meg volt tépve a haj. Hát igen. Itt is tesom kutyája. Itt vagyunk. Blöki, úgy hívták, hogy Blöki. Amúgy nekem is volt kutyám. Akkor itt vagyok egy vendégségbe, de akkor mamámat letakarom. Tehát itt már azt hiszem, hogy 9 éves voltam. Úgyhogy nagyon hasonlítok Vivikére, vagy inkább azt mondom, hogy Vivike hasonlít rám. Úgyhogy igen. Itt már nagyobb voltam, 9 éves. Nem tudom, hogy láttátok-e. Még mindig 280 vagyunk, és 72 percen locsogok, fecsegek. Igen. Aztán volt itt egy szilveszter volt, vagy nem tudom mi. Itt is ilyen 9-10 éves lehettem, és természetesen gyerekpezsgő volt. De így beálltam, megint a rózsás ruha, mert azt nem lehetett rólam leszedni. Ez mamáméknál van, egy ilyen pohárral pózolni. Biztos nektek is vannak ilyen képek, hogy ilyen hülye pózok vannak, meg ilyen semmi értelme. Hát na, ez meg egy gyönyörű kép volt. Hát akkor az volt a divat, tudjátok, ez a fapapucs, ez a klumpa, és hát én így öltöztem föl. 9 éves voltam, vagy 10, vagy 11, lehet 11, 5-es, és akkor anyunak a szemüvegét felvettem, le a falhoz, csináljunk fotót. Hát borzasztó ez az outfit, tehát ez... Jó, Istenem, na itt van a 2 zsivány kutya. Elmondom a sztorit nektek. Gyereknap volt. Kutyát szerettünk volna, sok kutyánk volt régen is, macskánk is. És az a lényeg, hogy a debreceni zsibogóban mindig szoktak kivinni kutyákat, dobozba, ingyen elvihető. És mama meg anya elmentek a debreceni zsibogóba, hogy na majd akkor hoznak nekünk kutyát. És hát aznap pont nem volt kutya. Hát jó, akkor mi legyen. Indulnak a parkolóba, és találtak 2 szökött kutyát. Pont akkor mama megmondta anyának, na fogjad meg az egyiket, én meg a másikat. Megfogták be a kocsiba, és így volt ez a 2 kutya nálunk. Komolyan, nem tudom, nem mondom azt, hogy az Isten küldte, mert nem vagyok vallásos, de hogy pont akkor, pont ott, és annyira gyönyörűek voltak. Úgyhogy pont jókor voltak ott, gazdátlanok voltak, szököttek, ez lett az enyém, Betty baba, ez meg Zitáé Blöki. Úgyhogy nagyon-nagyon szerettük őket. Úgyhogy hát nagyon örültünk, mikor megláttuk az ajándékot. Na igen, úgyhogy itt egy kis izé volt.
Na, itt beöltöztem, valami farsannyi dolog volt, és felvettem anyunak a nem tudom milyen fülbevalóját, meg rózsazás is volt, természetesen. Itt is ilyen kicsi volt, ilyen 9. Itt eltölt a mécses, itt voltunk mamámnál. Itt valami kis hisztike volt, sírás volt. Anyunak az a haj milyen retros. Igen, úgyhogy itt hiszti volt. Hisztike. Hány év van köztünk? 3 év van köztünk. Én nem tudom, most úgy kipirosodtam, már olyan melegen van itt. Nem rossz, hogy ennyire messzéltek egymástól hugoddal. Igazából már megszoktuk, tehát nekik ott nagyon jó a házuk, ott találták meg a számításaikat, úgyhogy de minden nap beszélünk, tehát attól független, sőt, szerintem még sokkal többet beszélünk, mint hogyha itt lenne, mert tényleg van egy közös messenger csoportunk, amiben benne vagyok én, anyukám meg tesom, és mi minden nap írunk sziasztok, kivel mi lesz ma, ki mit főz, hogy vagytok, tehát tartjuk minden nap a kapcsolatot, tehát hiába nem találkozunk, én mindent tudok, hogy tegnap tesom mit főzött, vagy hogy milyen vizsgára készül, mindent tudok róla, úgyhogy napi szinten vagyunk beszélőben. Na igen, ez volt az eltörött a mécses. Igen, aztán, jaj, hát ez is egy gyönyörű, egy szerzemény. Ez a szalagtűzős tánc volt, ilyen latin táncot adtunk előre, nagyon béna volt, le is húrogtak minket. És ez volt a ruha, letakarom, mert a legjobb barátnőm van mellettem. És akkor ilyen piros ruha volt, ilyen kopogós cipő, és hát igen, 19 éves. Legalább kinéztem, hogy 30-nak szerintem, mert annyi smink volt rajtam. Na mindegy, ez volt akkor, ez volt a divat, a trend. De jó, még sose láttam az élőket. Na örülök neki, vissza lehet majd nézni. Persze, jó kapcsolatban vagyunk, igen, igen. Hát csak most így alakította az élet, hogy ők ott találták meg a számításaikat. Úgyhogy igen, nővérem már a legjobb barátok. Ó, miért nem megy már bele ez a nyolja? Na igen, még keresgélek olyat, amin itt megint eszek, tehát na, igen. Aztán, jaj, ezt megmutatom, ez nagyon retro lesz, és imádom ezt a képet. Ez, kérlek szépen titeket, még abban a korban készült, amikor nem volt, hát lehet, hogy éppen széles volt ez a tévé, de fa tévé volt, meg nem volt távirányító, hanem a gyereket küldték, hogy kapcsolja át. Linoleum volt a házba, és tévéjátékoztunk a barátnőmmel 9 évesen. Ő levágatta eddigéről a haját, és én is utánoztam, és imádom ezt a képet. Annyira retro és annyira szuper. Ez vagyok ugye én, és ez a barátnőm volt, és jött át hozzánk. Régen így nézett ki a nappalink még a 90-es években. Úgyhogy látjátok milyen régi tévé. Igen. Hogyan került oda a tanulmány miatt, vagy a párja? Mármint tesóm? Most ő egyetemre jár, tesóm. Remélem nem haragszik, hogy elmondom. És ilyen levelezőn jár, de egyébként a munkahelyük itt volt Debrecenben, és ott Győrbe ajánlottak nekik állást, úgyhogy úgy kerültek oda igazából. Akkor van itt egy ilyen alvós, csak a nagy kerekfejem látszik ki. Ez mamámnál volt. Jaj, igen. Aztán, hát tudjátok, vannak ilyen olyanok is, hogy ilyen beöltöztem anyunak a melltartójába, bugyjába, kitömtem, azt lefotóztam. Hát ilyen kis hülyeségek, azt nem mutatom meg. Na, aztán óvodai, azt most nem mutogatok. Itt megint énekesnő. Énekesnő, de itt nagyon csúnya volt a tejfogam, manós volt a tejfogam. Úgyhogy kis fogatlan is voltam ott. Ez az igazság, hát most. Na, igen. Igen, itt már megtörtént a baleset, itt ugye már össze lett varva az arcom, le is lett vágva a hajam, úgyhogy itt nem volt a legszebb. Itt frissen lett, itt láthatjátok a sebet. Itt. Mondjuk ahhoz képest elég szépen megcsinálták, hogy szétnyílt az orrom is. Itt egy kicsit fiús voltam ezzel a hajjal, nem tetszik. Aztán, igen, itt palacsintát sütöttünk, na hát mutatok még egy nagyon szörnyű képet.
ezen a képen 14 éves voltam, de legalább 40-nek nézek ki, mert azt kértem a ballagásra, hogy menjünk el egy kozmetikushoz, és csináltattam műszempillát akkor életemben először, és kisminkelt a kozmetikus, illetve a fodrásznál voltam, aki beszállította a hajamat, ergo egy 14 éves lányból kb. Egy ilyen 35 éves nőt készített el, és a hajam foltos is volt, úgyhogy ennek tudatában nézzétek ezt a 8-os ballagási képet. Hát ez borzasztó, úgyhogy minthogyha nem is én lennék, tehát hogy nem tetszik, nem szeretem ezt visszanézni, mert foltos is a hajam, meg minthogyha nem is én lennék. És itt műszempilla volt rajtam, meg rengeteg smink, alapozótól kezdve minden, szóval szerintem ez sokat idősített rajtam, mert nem úgy nézek ki, mint egy 14 éves lány, valljuk be őszintén. Úgyhogy igen. Aztán, hát ez, mindjárt megmutatom, hiányzik a házból, felnőttél, milyen volt a ház, hogy ne hiányozna, gyönyörű házunk volt, nagyon-nagyon jó környéken laktunk, emeletes, közel volt minden, volt medencénk, nagy kertünk, kutyánk, macskáink, nagyon szép volt a házunk, úgyhogy nagyon, nagyon szerettük. Na hát ez már ilyen 18 vagy 17 évesen volt, ez a szobám. Amit láttatok, az a gyerekszoba, bár utána át lett festve, meg más lett a háttér is, igen. Aztán itt pedig készültem bulizni. Én szerintem akkor tehát ismertem meg páromat, de nincs ráírva amúgy. Mentünk a diszkóba, mert ugye akkor mi még eljártunk szórakozni, nem úgy, mint a mai fiatalok, tehát mi minden péntek vagy szombat mentünk a diszkóba. Úgyhogy ez ott készült, még otthon, a diszkó előtt. Úgyhogy nagyon-nagyon sokat jártunk diszkóba, nagyon-nagyon szerettem. Hát itt ez volt a divat, ugye akkor a divat az volt, hogy Britney, meg Paris Hilton. Tehát mindenki arra akart hasonlítani Britneyékre. Vékony szemöldök, szőkehaj, az volt mindenkinek a divat. És akkor itt pedig mentem randizni a párommal, és akkor csináltam de még nem volt akkor se olyan telefonom szerintem, amiben lehet, hogy akkor meg volt fotózós telefonom, nem tudom. Ilyen tévénk nekünk is volt, egyidősek vagyunk, szép, ez nem akartál modellkedni, jártam én, ott hagytam, nem igazán tetszett. Aztán ez, a félfejem nincs rajta, de ez én vagyok, mentem randizni a párommal, úgyhogy előtte csináltam egy selfie-t. Na, nekem tetszett tényleg? Hát, akkor más az ízlésünk. Nagyon jól nézzek ki, de igazán mindig csinos, hogy csak más a hajad. Igen, mindig változtatom a hajamat. Akkor, hát itt kitakarom az osztályfőnököt, de ez volt a szalagtűző. De szerintem az arcom mindent elárul, hogy keserves 4 év volt, vagyis nekem 5, úgyhogy itt adta át a gratulációt. Aztán ez óvodás ballagás Vivikéről, igen, ez végig a ballagós, tanyósoméknál vagyunk, úgyhogy ennyi, mert szerintem én végiglapoztam mindent, de mindjárt még megnézem, hogy van-e ott valami, mert itt még van egy, hát ez a piros, nem tudom, hogy ebben van-e, de szerintem megint ilyen olaszországi. Öregek mesélik, hogy diszkóba jártunk ismerkedni. Igen, oda jártunk, és olyan jó volt. Meg tudod, ezt, hogy nem az, hogy felhívom, és nincs kedvem ki, hanem megbeszéltük előző nap, hogy akkor 3-kor találkozunk itt. Az most ott volt, vagy nem volt ott. Tehát most tudtuk, hogy 3-ra menni kell, az vagy jött, vagy nem jött. Akkor bementünk, azt becsengettünk hozzá, hogy hol vagy, miért nem jöttél. Más idők voltak, jobb volt. Na hát figyeljetek, ebben meg semmi nincs már, komolyan. Úristen, de sárga. Na ezt megmutatom. Olaszországban az apartmanban, ahol voltunk 2 hétig, volt egy kutya, és azt lefotóztuk. Na. Tehát ilyen értelmes képek is vannak itt azért. Igen. Aztán ez már olyan régi az album, halljátok, hogy így már így ki van jöve belőle. Nagyon régi ez a... hogy hívják, de a fényképek is nagyon meg vannak sárgulva. Ez kicsoda?
Ez tesó. Alig ismertem meg. Jaj. Igen. Na, itt meg voltunk ebbe az a neve, hogy Fiabilandia. Ilyen kalandpark, de nagyon-nagyon jó volt. És akkor ez, igen, ez vagyok én itt. Tehát itt vagyok. És akkor mentünk ilyen vízi valamint, ment körbe a kalandparkba, Olaszországba. Igen. Aztán nézem még mik vannak itt. Hú, igen. Ez nagyon jó volt ez a kalandpark. Na hát itt is, hú, ezt inkább nem mutatom, mert fürdőruhás. Azt most nem fogom mutatni. Várjatok, mert megint két dolgot vissza, hogy hívják volt. Nem láttam előről, de majd visszanézem, lesz mit visszanézni. Örülök, hogy nem csak tagok látják, minden videót nézem, hallgatom. Köszönöm szépen, jobb lenne takarítsál, mert szalad a ház nálad mindig, hát akkor szalad, megvár. Az ilyenek megvárnak amúgy. Úgyse csinálja meg helyettem senki. Na, vártam, hogy valaki beszól, és most megtörtént. Akkor mutatom tovább, hát itt meg, na hát ez is Olaszországban volt az apartmanban, a kutyával, akit az előbb mutattam, Dininek hívták, és akkor mentünk este sétálni. Itt is 7. évvége volt, szóval elég nagy lányosan öltöztem. Mentünk ki. Nagyon le lett fotózva. Na, mi van még? Itt már nem sok kép lesz. Nem sok kép lesz. Igen. Itt már olyan képek, ami az akvaparkban volt. Itt volt egy pizzás fiú is. Hát azt nem mutatom meg. Igen. Itt megint a kutyáról egy kép. Úgyhogy ezek a képek vannak most itt, amit úgy meg tudtam mutatni, és nincs rajta más senki. De hát rengeteg kép van. Rengeteg kép van. Ó, na jó, tudod mit? Te ki leszel bannolva. Felhasználó elrejtése. Igen. Őt kiraktuk. Igen. Nincs nekem szükségem ilyenekre. Igen, itt jó, töröltük, jók voltak a képek. Okés, elrejtettük ki arra a filkort. Szuper, te ott vagy amúgy nála, hogy látod? Ó, egyszer beszólt, még elengedtem, de már ennyiszor beszólt, akkor mehet. Mit írt? Nem is figyeltem utána, miket írt. Okoskodott inkább. Igen. Ó, persze. Igen. Úgyhogy ez van. Szerintem lassan én elbúcsúzom tőletek, bár nagyon jól éreztem magamat, de 88 perce itt vagyunk. És hát igen, most nincs videó, de majd lesz. Úgyhogy ez meg szerintem egy tök jó videó, mert ha felkerül, akkor ezt lehet hallgatni. Mondjuk a fényképes részt az pont nem, de lehet majd hallgatni házi munka mellett, főzés mellett, úgyhogy hogy igen, nem igényelni a figyelmet, csak a hallgatást. Persze, igen, úgyhogy... Na jól van, jelentetted, ó, köszi Zita, aranyos vagy, én meg már kibannoltam, hát, na. Mindegy, ennyi legyen a legnagyobb bajom, hogy ilyen beszólt, mert semmi extra nem volt. Úgyhogy az ilyenek már ilyen alapnak számítanak itt a csatornán. Szép napot kívánok mindenkinek! Igen, valaki most csatlakozott be, én meg most csatlakozok ki. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, jó hétvégét kívánok mindenkinek, érkeznek majd a videók, és valószínű lesz majd a jövőben is ilyen hirtelen bejelentkezős live. Nem azt mondom, hogy minden nap, de így ilyen 3 havonta valószínű elő fog fordulni. Úgyhogy nagyon jól éreztem magamat, remélem, hogy nem volt gond a hálózattal sem, és hogy itt voltatok végig, nem állt le meg ilyenek. Lesz kertes vidi nyáron, bizony, csak múljon már el ez a fagyos idő, úgyhogy lesz majd ágyásos videó. Nagyon érdekes videó, de lesz majd ágyásos videó. Aj, Laci, olvadok, köszönöm szépen, aranyos vagy. Úgyhogy igen, mindenkinek én is kívánok szép hétvégét, puszilok mindenkit, és majd találkozunk egy következő videóban. Igen. Limonádé, ó, legyen már jó idő, mert akkor azokat a jeges dolgokat annyira kívánja az ember.
Puszilok mindenkit, szép hétvégét, köszönöm, hogy itt voltatok, nem mindjárt 90 perc, ezt megvárom, 5, 4, 3, 2, 1, és búcsúzom, sziasztok! Sziasztok!